Előre leszeretném szögezni, hogy amiről most fogok beszélni, legalábbis ami a Mátyás király uralkodását megelőző magyarországi időjárásra vonatkozik, nem én találtam ki. Körülbelül 35 évvel ezelőtt került a kezembe néhány, már akkor is nagyon régi, dohos, megsárgult, széthulló könyv még a múlt évszázad elejéről, amelyekről azóta fogalmam sincs, hogy hova kerülhettek. Az egyik a tatárjárás ideje alatt zajló óriási méreteket öltő kannibalizmust részletezte, a másik a római pápa által indított keresztes katonák kegyetlenkedéseit a szent hadjáratok alkalmával a vonulásaikat érintő településeken. Ott olvastam először az úgynevezett svéditalról is, ami abból állt, ezt még a vikingektől vették át állítólag, tehát abból állt, hogy kortól, nemtől függetlenül, vagyis kisgyerektől az öregasszonyig bárkit lekötöztek, végtagokkal cövekekhez kötöztek a földön, töltsérrel annyi folyadékot, ami nem feltétlenül csak víz lehetett, hanem ha volt, akkor trágyalét erőltettek a gyomrába, amennyi csak belefért, aztán nagy lendülettel ugrálni kezdtek rajtuk a gyomrukon. Ezen kívül versenyeket rendeztek, amelyekben az győzött, az a katona, keresztes katona, aki a legtöbb csecsemőt bírta el a láncsájára szúrva, majd amit a legjobban szerettek, igazából állítólag azt alkalmazták a leggyakrabban, azzal szórakoztatták saját magukat leggyakrabban, hogy a nőknek forró vizet, sarat, gyantárt, szurkot öntöttek a szétfeszített vaginájukba, és vagy végbél nyílásukba és torkukba. De rengeteg módszerrel szórakoztatták még magukat az útjukba eső településeken. Erről nem beszéltem külön videóban, de a tatárjárással jött kannibalizmusról szóló videóm linkje a leírásban megtalálható, ha valakit érdekel, ott meghallgathatja. Most pedig azt mesélem el, hogy mit olvastam annó arról a bizonyos ceremóniáról, amit állítólag a Duna jegén tartottak meg. A tatárjárásról is, ahogy erről is hiába keresgélek egyébként a neten, ilyen jellegű információk egyáltalán nincsenek, pedig a középkori történetírók beszámolói alapján könyvet is adtak ki ezekről a dolgokról körülbelül 100 évvel ezelőtt, mint ahogy mondtam is, hiszen olvastam ezeket a könyveket, egyet-kettőt, hát bizonyára sokkal több lehetett. A neten mégsem lehet találni egyikről sem, még egy mondatot sem. Hát ezért mondom el most ezt is. Tehát, mielőtt 1464. március 29-én Székesfehérváron Hunyadi Mátyást királlyá koronázta volna az esztergomi érsek, 6 évvel korábban, 1458. január 24-én a befagyott Duna jegén választották meg Mátyást uralkodói posztjára. És itt jön a lényeg, amit az előbb említett nagyon régi könyvben leírtak, ennek ellenére nincs fent a neten. Dr. Horváth Richárd történész ír ugyan az esetről, de csak politikát kémlelő szemszögből, nem úgy, ahogy állítólag ténylegesen reagált a nép a jégre. Azóta egyébként ezt a jégen való gyülekezést csak legendának tartják, és ki tudja, talán valóban csak ennyiről van szó. Az említett régi könyv szerint azért mentek le a jégre, mert soha előtte jeget nem láttak, és ezt a furcsa, hideg, idegen dolgot isteni jelnek tekintették az akkortájt forrongó politikai helyzetben. Nem azért mentek le a jégre, mert szerettek csúszkálni, orra esni, szerencsétlenkedni és hülyét csinálni magukból, ahogy pingvinjárásban lépkednek a jégen, hanem azért, mert isteni jelnek tekintették a jeget. Nem láttak még olyant. Ahogy nem sokkal korábban jégtakaróba kezdett burkolozni a híres zöld föld, vagyis Grönland, úgy a Kárpát-medencét is elérte a lehűlés, és az addig meleg középfölde területére, és tőle északra is beköszöntött az időszakosan megjelenő tél. Állítólag a mediterrán időjárás is eredetileg a medius latin jelentésében közép, mint egyfajta középkontinensi vagy kontinens középi, így helyesebben hangzik, hogy kontinens középi éghajlatról kapta a nevét, nem pedig a földközi tenger térségéről, ahogy azt jelenleg is emlegetik a földrajz tudományában. Hát egészen addig, amíg le nem húzódott idáig az éghajlati anomália, a Kárpát-medence nagyon-nagyon népszerű volt. Itt nem csak, hogy évente kétszer termett minden, de gyakorlatilag folyamatos terméssel biztosította az országot minden. Az év egyik fele enyhe csapadékos nyár volt, a másik fele pedig forró és csapadékmentes. A csapadékmentességgel sem volt egyébként gond, hiszen még nem volt Széchenyi, aki 400 évvel később, mint tudjuk, oroszlán részt képviselt a folyó kanyarulatok levágásában, ezzel
előidézve a rendszeresen visszatérő asszályokat, így a földek vízellátása, nedvességtartalma mindig biztosítva volt, hiszen szanaszét kanyarogott itt a rengeteg folyó, patak, meg minden ilyen vízszolgáltató természet adta alkalmatosság. Aztán az 1400-as évek közepetáján szinte egy csapásra robbant be itt is a 4 évszakos, évente egyszer termős, enyhe nyaras és hidegteles időszak, mint egy nagyon nem kívánatos éghajlati anomália, amiből nagyon úgy tűnik, hogy jelenleg éppen kilábalóban vagyunk. Mi sem mutatja jobban, mint az, hogy már legalább 20 éve, hogy újra megterem Magyarországon a füge. Mondom újra, tehát ez itt nem egy új dolog. Már csak az 1800-as évek folyószabályozási terveinek eredményeit kéne valahogy visszaállítani eredeti állapotokba, és semmi gond nem lenne még asszályos nyarak idején sem. Újra a honfoglalók által talált édenkertben élhetnénk. Zárszóként, amennyiben nem csak a mai történészek, hanem a középkori történetírók szavainak is hihetünk, úgy azt látjuk, hogy a kellős közepén vagyunk, vagy inkább a végén járunk annak a rövid időszaknak, ami éppen visszaadja nem csak a Kárpát-medencének, de még az olvadó Zöldföldnek, tehát Grönlandnak is az eredeti éghajlatát. Köszönöm a figyelmet!